Kurva anyádat azt. Rohadt geci kurva anyád, törjél már szét. Kurva anyádat. Basz meg! Ja, geci, nem tör szét. Kurva anyád, már mit csörögsz? Kurva anyád, törjél szét. Ott az a geci. Vágj kitart egy... Mi a muszos, bazd. A zsebben. Mi van? Csörög már, jó? Már jó. Kezd jó lenni. Anyádat! Tör már szét! Geci, kiúzom a picsám. Várja, bazd. Ez az! Basz meg! Anyád mi tartja, geci? Azt a kurva! Vesz még basszét! Ezt tartottam, az meg. Kurva jó! Törd már ketté! De nem lehet már nincs fogás, bazd. Erőember! Kurva anyád. Előhízom tejet, iszom. Van már gond van vele. Ó, szétjött. Nyugi, csak Na úgy vesz is szét! Várj, megfogom be.